Sziasztok, május 21-e este, 4:11 van, késő este. Ez a program kicsit azoknak is szól, akik még most ismerkednek a kriptopénzekkel, és még nem elég tapasztaltak benne. Amit most láttok, az a OTP weboldala, gyerekkoromat idézi, amikor még felnőttem, én 72-ben születtem, még nem voltak bankok. Illetve az OTP volt a bank. Senki sem mondta azt, hogy megy a bankba, mindenki az OTP-be ment. Számomra az OTP volt a bank. Ez annyira így volt, hogy amikor már bejöttek a többiek, még akkor is egy ideig OTP-t mondtak. Melyik az OTP-be, de egyébként nem is az OTP-be mentek, ugyanúgy, mint a Rotring ceruza. A töltött ceruzára Rotring ceruzát használtak, akkor is, hogyha az már nem volt Rotring márkájú. Tehát az OTP számomra egyet jelentett a bankkal a gyerekkoromban. Szép zöld színe van, tényleg mint a szomszédomnak a gyepe, és fölmentem, hogy megnézzem, milyen ajánlataik vannak a magyar befektetőknek. És pont ezt látjátok itt fent, és azt mondja, hogy itt akciós betétek vannak. Tehát akció, én arra gondolnék, hogy ez egy olyan ajánlat, ami csak itt, csak most van itt, és ezután nem is lesz, ez kivételesen jó ajánlat. Hát nézzük, hogy akkor azért mit kínálnak ki ezek a urak-hölgyek. Kicsit lejjebb görgetek, és látok ilyen számokat, hogy egy évre 0,1%, 2,5 millió forint alatt. Gondolom, ez az, ami legjobban a magyar átlagpolgárhoz szól, mert a legtöbb embernek nincsen több mint 2,5 millió megtakarított pénze. Ugye egy olyan országról beszélünk, ahol nagyon kell sprintelni a sóderdombon, hogy egyáltalán egy helyben maradjunk, tehát az se lehet, hogy nem sprintelünk, mert akkor meg lecsúszik a dombról az állampolgár. Tehát körülbelül ez az a összeghatár, amivel szembesül a legtöbb befektető, ez a 2,5 millió forint alatt, de hát van, akinek 100 000 forintja sincs. Hát ezt adják, ezt a 0,1%-ot egy évre. Hát ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy 100 000 forintra 1000 forint, de hát még annyi se jut rá, mert elnézést, 100 000 forintra rosszul mondtam, mert a 1000 forint az az 1%, tehát azt jelenti, hogy 100 forint, de még 100-at se adnak oda, mert az is valamennyi, az is valamennyit adózik, tehát nagyjából 80 forintot kap meg az illető a 100 000 forintból. Most a bankszámlanyítás költsége, meg a bankszámlavezetés, meg az összes adminisztráció ugye terheli az embert, tehát gyakorlatilag nem is fizetnek kamatot, sőt azt mondanám, hogy hogyha berakok mondjuk 100 000 forintot, vagy akár 500 000-et, akkor nekem pénzbe kerül ugye a pénzberakás, a pénzkivétel, tehát gyakorlatilag egy év alatt mínusz termeltem ki. Hát itt tartunk. De ennyire, miért nem írják inkább az, hogy nem fizetünk kamatot, az pont. Tehát ilyen 0,1%-ot oda varázsolnak erre az oldalra, és utána még azt írták oda, hogy további kérdése van. Hát nekem annyi kérdésem lenne, hogy ez komoly, vagy viccelnek? Mondjuk szerintem elég hülye vicc lenne, tehát komolyan gondolták, azt, hogy nem tud dönteni, segítünk. Hát elég gyorsan el tudom dönteni, mert ez egy rosszabb, mint egy ponzi, egy ponzi átverés, mert legalább ott az első 5-6% kap valamennyi bónusz ugye a behozott tagokból, a többi meg elbukja a pénzt a tipikus piramisjátékban, de itt ugye meg mindenkit vagyis lehúznak, tehát itt 100%-ban majdnem mindenki elveszti a pénzének egy részét, mert ez annyira rossz ötlet. Tehát, és azt mondja, hogy még föl is hívják az illetőt 2 munkanapon belül. Hát ez nagyon rossz üzletnek tűnik. Igazából ezzel az oldallal már csak egy valami tetszik itt ez a hölgynek a fényképe különben. Ez egy elkeserítő számadat. Hát de akik éppen hitelt szeretnének felvenni, az se járnak jobban, mert majdnem 20% kamatot fizetnek arra, hogy fölvegyenek hitelt. Tehát majdnem, hogy 0% a kamat azoknak, akik berakják a pénzt, és 20% a hitelnek a százalékos értéke azoknak, akik meg pénzt kérnek a banktól. Hát ezek még köszönő viszonyban sincsenek egymással, ez egy borzasztóan rossz befektetésnek tűnik, ráadásul egy olyan környezetben, amikor van más megoldás. Tehát nagyon fontos megérteni, hogy nem kell ebbe belemenni azoknak, akik
a kriptopénz iránt érdeklődnek, és van valamennyi befektetni való pénzük. Nézzük meg, mit csinált a kriptopénzek piaca az elmúlt egy évben és az elmúlt egy hétben, hogy azért legyen összehasonlítási alap, hiszen a kriptopénzek kiugrást jelenthetnek sok magyar fiatalnak, hogy ne legyenek ilyen anyagi teher alatt. Hát ugye nyöszörgésből nem élünk meg, de hát a kriptopiac meg megcsinálta az 55 milliárdból a 72 milliárdot, itt látható felül. Tehát 55 milliárdból 72 milliárdra nőtt egy hét alatt. Hát ki lehet számolni, hogy ez mennyi. Hát ez több mint 20%. Én azt mondanám, hogy lehet inkább 25%, most nem számoltam ki. Ennyit nőtt egy hét alatt. Ez nem lesz állandóan így, meg van, hogy csökken, de hát ez már hetek óta így megy. Március 16-án volt utoljára a bitcoin $1000 alatt. Most már 2000 fölött van. Az Ethereum év elején még $4 volt, most 130 fölött van. Litecoin $3-ról ment föl, 26-ra, kicsit visszaesett, volt 30. Hát itt, aki nem duplázta meg a pénzét, az semmit nem csinált. Itt a legtöbb ember, aki január óta benne van, hát általában tripláztak, meg ötszöröztek pénzeket. Ilyen növekedése van a piacnak, a kriptopiacnak. És az a legérdekesebb benne, hogy a növekedés adómentes. Tehát ha valaki otthagyja a számláján a bitcoint, nem terheli adó. Míg itt, az OTP-nél, ha valaki benhagyja, hát még ebből a 0,1-ből is levesznek valamennyi adót a nyereségből, bár nem tudom, hogy ebből mit tudnak levenni, mert 100 forintból elveszik még azt a 20-at. De itt van a kriptopénzek, amit hogyha az ember ügyesen forgat, akkor adómentesen ott tarthatja a kriptopénztárcájában, és még adó se terheli, hiszen ugyanannyi bitcoinja van, mint eddig. Meg azon kívül nem is látlak rá. Tehát itt vagyunk, ezért érdemes megfontolni, hogy az ember inkább a hagyományos pénzekkel próbálkozik, vagy inkább nyit a kriptopénzek felé. És ezeket a videókat ezért csinálom, hogy minél több magyarral megismertessem a kriptopénzekben rejlő lehetőségeket, és akinek új, aznak ajánlom, hogy menjen fel a videócsatornára, és nézze meg az első videómat a hosszú listában, hogy kicsit ismerkedjen, hiszen ez se olyan bonyolult, ugyanannyira bonyolult, mint bankszámlát nyitni egy olyan embernek, akinek még nem volt bankszámlája. Vagy amikor bejött az internet, minden új volt, ma már mindenki úgy internetezik, mintha vezetne. Senki se keresi a kuplungot, mindenki reflexből tolja. Másik dolog, itt inkább már a befektetőkhöz és a kereskedőkhöz szólok. Felmerült egy kérdés, hogy ha elmulasztjátok a lehetőséget, mert lassan ér ki a pénz, vagy még nem érkezett meg a Ledger Nano S, akkor elbukjátok a pénzt, illetve az időt. Ez nem így van. Tehát nem maradtok le semmiről. 20 milliárd vagy 20 millió embernek van pénztárcája, és körbelül 7,5-8 milliárd ember él lassan a Földön. A Föld lakosságának 1%-ának sincs kriptopénze. Olyan irtózatos növekedés áll előttünk, amelyről még csak nem is álmodtunk. Most alakulnak ki az új kriptogazdagok. Pont azok, akik ott vannak a Crypto Trader Hungary-ben, most már több mint 300-an vagyunk, és okosan befektetnek. Ezeknek az embereknek, hogyha ügyesen csinálják, évek alatt nagyon komoly kriptomegtakarításuk lesz. Én például azt csinálom, hogy berakok valamennyi pénzt, és utána nem csinálok semmit, hagy nőjön a befektetés. Hogyha még nem vagytok benne, és be akartok menni, akkor valószínűleg nektek is néhány hónaponta, vagy legkésőbb egy év múlva duplázódik a pénz. Mindig, amikor belemész, egy idő után duplázódik, triplázódik a pénz. Hogyha később mész bele, akkor később kezd el duplázódni, vagy triplázódni a pénz. De a pénz növekedése, ha mondjuk exponenciális görbét követ, akkor is az, hogy évente mondjuk triplázódik. Teljesen mindegy, hogy a bitcoin $2000 vagy $20,000, nagyjából ez a triplázódás évente várhatóan menni fog még sok éven keresztül, hiszen a újonnan beérkező emberek száma gyakorlatilag kifogyhatatlan. Tehát mindössze annyi történt, hogy egy
későbbi időpontban léptek be, de egyébként a kriptopiac növekedéséből ugyanúgy részesültök. A másik fontos dolog, ami eszembe jutott, és a CryptoTrader Hungary Facebook oldalon olvastam. A bitcoin sajnos lassan érkezik meg a Krakenről a Bitrexre vagy a Poloniex-re. Pontosan ezért érdemes most már Ethereumot vagy Litecoint venni, és azt átküldeni a Poloniex-re, így nem vesztetek több napot, hanem néhány perc múlva ott van a pénz, már is lehet vele kereskedni, befektetni, bár én leginkább a kezdőknek a befektetést ajánlom. Onnantól a Litecoint vagy a Ethereumot át tudjátok váltani Bitcoinba, 0,2% vagy valami hasonló kereskedési költségért, és el tudjátok kezdeni a kereskedést. Illetve Ethereumért már sok kriptopénzt direktbe meg tudtok venni, anélkül, hogy Bitcoinba átmenjetek. Tehát ezért azt ajánlom, hogy amikor Krakenen megveszitek a pénzt, és szeretnétek gyorsan átküldeni a Bitrexre, Poloniex-re, csináljátok Ethereumban. Én is ezt csinálom, és ezzel időt spórolok, és nem vesztetek akár több napot is, mert most nagy a bitcoinnak a felgyülemlett tranzakció mennyisége. Most ebben a műsorban csak ennyi lenne, készítettem egy rövidebb videót még a XEM pénz funkcióiról, amelyet majd föl fogok tölteni, és ez csak a CryptoTrader Hungary oldalán lesz meg. Köszönöm, hogy velem voltatok, találkozunk legközelebb. Sziasztok!